Mi emberek mindennapjainkat éljük, vagy éppen karácsony ünnepére készülünk. Nem is gondolnánk, hogy egy különös téli vendég figyeli a népes forgatagot a Szent István bazilika tornyairól. Minden télen ide érkezik egy vándor sólyomtojó. Hogy a messzi orosz tundráról vagy a közeli Pilisből érkezik, ez az ő titka. Jó ízléssel az impozáns épület biztonságát választja téli szállásul. Alkonyat előtt minden nap visszatér, kora reggel pedig ébredezik, mint egy megelevenedett kőszobor. Majd nekilódul, hogy Budapest légterében vadásszon óvatlan városlakó madarakra. A földkerekség leggyorsabb röptű ragadozója már az ősidők óta az emberi csodálat tárgya. Akik igazán értik őket, lelkükben maguk is sólyommá válnak. Ők a sólyom emberek. Ez a hímkarvaj belakmározott a cinkékből, most békésen emésztget a kerti madáretető mellett. Egy átlagember legtöbbször akkor találkozik ragadozó madárral, ha az házhoz jön. Persze ez nem jellemző. Egy szerencsés reggelen a dunaparti nyaralók fölött megcsodálhatjuk az égen köröző rétisasok felséges mozdulatait. A lehalászott baranyai halastavakon télen akár 50 egyed is összegyűlik. A tómederben visszamaradt haltetemek nagy vonzerőt jelentenek. A jégen ügyetlenül totyogó óriások a levegőben vannak igazán elemükben. A ragadozó madárfajok jelen vannak a legkülönbözőbb élőhelyeken. Bármennyire is sokfélék, egy dologban megegyeznek. Rendkívül óvatosak. Nem csoda. A lőfegyverek elterjedése után az ember konkurenciaként tekintett rájuk, és tűzzel vassal írtotta őket. Nagy részük az emberi szem elől rejtve éli mindennapjait. Még azok is, melyek a településeken vagy azok közelében fordulnak elő. Egy kis liba vadászat izgalmait megcsodálni ritka szerencsének számít. A prédaejtés pillanatának elsöprő ereje minden koremberét lenyűgözte. Manapság a fejlődő technika már egyre inkább megengedi, hogy betekintsünk a ragadozó fészekalljak intim pillanataiba, és felfedjük titkaikat. Bővelkedik életeseményben az esztendő, tél végén már javában tart a nászidőszak, és fészket tataroznak a rétisasok Szigetvár közelében. Dél-Afrikából csak tavasszal érkezik a bükkbe a békászó saspár. Ha sikeres volt a párzás, a zárt lombozat alatt előbb-utóbb fontos pillanatok követik egymást. A vörösvércse jobban tűri az ember közelségét. Gyakori, hogy az általa választott sziklaperem valójában egy őrmezői toronyház ablakpárkánya. A budaörsi reptér leszállópályája és a Ráckevei Dunaág zárt nádfoltja egy dologban hasonlít. Bőséggel ottják az élelmet. Jól lakatni egy fészekalljat nem jelent kihívást sem a vércsének, sem a barnaréti héjának. Ahol a fiókák jól lakottak, általában jól megférnek egymással. De vannak olyan fajok is, ahol az otthont jelentő fészek
nem elég tágas két fiókának. A békászó sasok agyába beégett program a káinizmus. A kéthetes pelyhes fiókák ölre mennek, csak az erősebb maradhat életben. A fészkelőhelyekért és a táplálékért, vagyis a túlélésért és a szaporodásért való küzdelem végig kíséri életüket. Megesik, hogy a revírharcok hetekig nem csitulnak a réti sasfészkek körül. Nem ritkák a nagyon komoly sérülések a nagy testű tojók között. Leszámolás nem csak fajtársak között fordul elő, hanem a táplálék konkurens fajok között is. A hanság síkvidéki erdeinek vöröskánya fészkeit jól ismerik a héják. Ha a csöpség őrizetlenül marad, sorsa megpecsételődik. Bizonyos fajok viszont nem magányos farkasok. A kékvércsék az ősz közeledtével hatalmas csapatokba verődnek a hortobágyon, ebben látják a biztonság zálogát. Nagy tömegben éjszakáznak a síkvidéki erdőkben. Hatalmas feladatra készülnek, feltett szándékuk, hogy néhány hét alatt a déli féltekére, az afrikai telelőterületre eljussanak. Az egymással kérlelhetetlenül megküzdő és elemi erővel prédát ejtő vadmadarak az ember csodálatának tárgyává váltak. Különleges képességeik, éles szemük, villámgyors röptük segítségül hívása a vadászatban magától értetődő volt. A solymászat gyűjtőnév, nem kizárólag a sólyommal, hanem igazi erdei ragadozókkal is művelik. Képességeik, vérmérsékletük és taníthatóságuk alapján Európában a vándor-sólyom, a héja és a szirtisas a legkedveltebb solymászmadarak. Látjátok, nézzétek meg, hogy a karvaj és a héja az hogy mennyire hasonlít egymáshoz. A legelterjedtebb vágómadárfélénk a kistestű karvaj, mely szinte kizárólag apró erdei madarakkal táplálkozik. Trenírozása csak gyakorlott solymászoknak való. Bátorságuk révén velük vadászni kiemelkedő élménynek számít. A héja a solymászatra leggyakrabban idomított madár. Kifejezetten rámenős, zsákmánylistája változatos. A mezei nyúltól a tőkés récéig bármely vadászható apró vadat elejti. Viszonylag könnyen idomítható. Rövid távú és nagyon hatékony vadász, ezért kiválóan alkalmas gyalogos solymászatra. A sólyom vadászata a lelket gyönyörködteti, a héja pedig megtölti a tarisznyát, tartja a mondás. Hazánk egyik legritkább ragadozó madara a szirtisas. Manapság mindössze 3 pár fészkel a Zemplén zárt erdőségében. A táplálékpiramis csúcsán a rákcsálóktól a fiatal szarvasborjúig vagy muflonbárányig bármit elejt. E temperamentumos madarak tomboló agresszorok, de kedveskedő társak is tudnak lenni. Egy tapasztalt solymász tudja, hogy rendszeres zsákmányolási lehetőséget kell adnia a madarának.
A kesztyűről sapka alól elengedett madárral történő pedzés sok gyakorlást igényel, mire a sas precíz vadásszá válik. Nem tudom, hogy ezt ténylegesen a sasról mondták így először, hogy a sasolás, tehát hogy sasol valaki, hogy figyel valaki. De hogy a sasra nagyon jellemző ez a figyelési póz. Annyira figyel, vannak egy jellegzetes szinte már ilyen karszerűen megharítja a nyakát, fölméri a teljes területet, minden mozgást, mindent, rezzenést, minden gyanús dolgot jól megnéz, többször is. A földkerekség leggyorsabb élőlénye a vándorsólyom. Zuhanó repülés közben meghaladhatja a 300 km/h sebességet, miközben repülőmadarat zsákmányol. Idomíthatósága az egyik solymászatra legjobban használható madárrá teszi. Hazánkban vándorsólyommal szinte kizárólag köröző stílusban szokás vadászni. Ekkor nagy magasságban köröz a sólyom a vadász felett, és innen támadja a kelővadat. Összetett feladat, hiszen itt a vad felkutatását végző vadászkutya és a sólyom harmonikus munkájára van szükség. Ember, kutya és sólyom hármas együttműködése teszi igazán nagy teljesítménnyé a köröző stílusú vadászatot. Az emberi történelmet végigkíséri a solymászat ősi kultusza. Valójában a közép-ázsiai hitvilág bölcsőjének egy mindmáig feltáratlan része. Ember és a ragadozó madár találkozásának kezdetekor Hórusz sólyom szüntelenül ott lebegett az egyiptomi égbolton, mintha társa lenne a napnak. Az immár 8000 éves egyiptomi kultúrától a középkori Európáig hieroglifák, címerábrázolások, festmények illusztrálják a ragadozó madár és az ember kapcsolatát. Mítikus állatként és a hatalmat jelképező státuszszimbólumként tekintettünk a ragadozó madarakra a Krisztus előtti évszázadokban. Kezdetben a solymászat gyakorlatilag egy vadászati mód volt, élelemszerzés. Ahogy a solymászat fejlődött, rájöttek, hogy ez egy testet, lelket edzésbe tartó foglalatosság. Az első emlékek valahol a keleti pusztákról jöttek. Az emberiség történetében mindig volt egy szakrális összefüggés, az égiek akaratának a közvetítése. Keleti népek közül soknak eredetmondája, egy-egy család eredetmondája, egy-egy család kiválasztottsága, szakralitása összefügg valamilyen nemesnek tartott, kiemelkedő ragadozóval. Ilyen a mi Turul legendánk is. Tehát jött egy madár, és az megtermékenyítette, minted megtermékenyítette a különböző legendák szerint a ősanyát, akitől az a család származik, és ennek a leszármazottai hatalmas birodalmat alapítottak. Ez az, ami összetartotta és megtartotta az Árpád nemzetségnek a tekintélyét. A Turul a kereszténység felvétele előtt a magyarok szent állatának számított. Az ősi magyar vezéri nemzetség, illetve az Árpád-ház jelképe volt. Kézai Simon krónikája említi, hogy Attila hun király pajzsát is a megújulás, az örök élet, a felkelő nap isteni szimbóluma, a Turul minta díszítette.
A magyarság solymászati múltja több mint 1000 évre tekint vissza. Hozzá tartozik a magyarság tudathoz, jelen van történelmünk nagy részén. Az évente megrendezésre kerülő keszthelyi bemutató vadászat hivatott az ifjú generáció számára testközelbe hozni e különleges vadászati hagyományt. Itt évről évre ősi legendák kelnek szárnyra, melyek megérintik az érdeklődőt. Nomád őseink világáról alkotott képét, természetbe símuló életmódját, szabad lelkületét ébresztik fel az ősi dallamok. Szappan László természetfestőt most nem madárral a karján a terepen találjuk, hanem műterme csendjében. De láthatóan legalább akkora szenvedély vezérli, ha ceruzát, ecsetet ragad, mint amikor solymot röptet. Amikor elcsendesedett a ház, akkor behoztam a solymot a házba, leültünk a kandallónak a szélére, és már megetettem délután, akkor már egy kicsit le is emésztett, és akkor ott tollászkodott, és tulajdonképpen már olyan fáradtak vagyunk, már úgy elhalt a kezünk, már mindennek kitámasztottuk, hogy tudjuk még mindig tartani a solymot, és ha elbóbiskol, akkor biztos, hogy WC-re sem megyünk ki, mert nem akarjuk megzavarni az álmában, hogy érezzük a kisugárzását, az, hogy ott van velünk, és az, hogy ez a madár, ez elfogad minket, és neki jó az, ha ott ül, mert látszik a félig becsukott szemén, hogy a fölborzolt tollán, hogy ő jól érzi magát, amikor ott van velünk. Nem csak azért van ott, mert nincs jobb dolga, hanem egyszerűen ezen a helyen jól érzi magát. Én a Bükkben születtem, minden ősszel fölmegyek és szarvasbőgést hallgatok, és amikor hazafelé jöttem 9 óra felé reggel a Tarna-Eleszi völgyről, elmentem egy olyan hely mellett, ahol tele volt bogáncsal, és egy csapat tengelic volt a bogáncsokon, és szedték ki a bogáncsnak a magjait, és így ránéztem a szomszéd lomboldalra, és rengeteg szeder volt, meg sűrű minden, és mondtam, hogy hát ennél könnyebb zsákmányt egy karvaj már nem is tud találni. Hát tulajdonképpen karvaj nem jött ki akkor, de a képzeletemben ott suhant közéjük a kis karvaj, és ez azóta mozog az agyamban ez a gondolat, és számtalanszor, most például az a vázat, amit csinálok, az ilyen firkálással indult, és most már a 3. karvaj van rajta, de azt érzem, hogy most ez az a karvaj, akinek oda pont közéjük kellett volna csapódni, mert most már ahogy néz, ahogy koncentrál az előtte röpülő kismadarakra, közben firkálkoztam, hogy jobb lesz, mint amit előbb csináltam. Visszatérő álmom az, hogy repülök. A mai napig. Szinte várom, hogy megint azt álmodjam, hogy tudok repülni, elég, hogyha koncentrálok és el tudok emelkedni a földtől, és amikor először elkezdtem röpíteni a solymaimat, akkor egy picit azt is visszakaptam, hogy ha én nem is tudok röpülni, de legalább az a madár, akit kitűnően ismerek, és ő a társam a solymászatban, vagy a vadászatban, akkor legalább ő tud repülni, egy pici darabot a lelkemből ott visz, fönn az égen. A Velencei hegység lábánál is él egy olyan ember, akinek Lászlóéval hasonlatosak az álmai. Egyed István jól érti az égbolt vadászait. Azon kevesek közé tartozik, akik vándorsolymot és szirtisast is röptetnek. Már a vadász területre való kijutásnak is megvannak a fortélyai. Én a sassal szoktam együtt szállítani, ami azt jelenti, hogy egy térben, ha vannak, akkor egyáltalán ne is lássa a sas. Van egy fütty, amit alapvetően, amikor ugye ez az etetéses hang,
A másik az, amikor helyegek neki egyet, de az csak egyetlen hely. Az igazából arra szolgál, hogy figyelj rám, de az már akkor szokott lenni, amikor mielőtt kirepül valami. Végez az evéssel, akkor arra az a jó kapcsolatnak a része, hogy a belém törölközik, mert hogy annyira megbízik bennem, tehát annyira része vagyok a táplálkozásának, hogy egyszerűen olyan vele, hogy letisztogatni, segítem a csőrét, ő meg belém törölközik. Ez mindegy ilyen rituálé zajlik, ezt minden egyes etetéskor megcsináljuk. A solymászat tudománya több mint 4000 éve száll mesterről tanítványra. Hazánkban alig 150-en solymásznak aktívan. A tenyésztőkre hárul az a feladat, hogy a megfelelő mennyiségű madarat biztosítsák maroknyi ember számára, így tartva életben ezt a hungarikumot. Az egyik legtapasztaltabb héjatenyésztő, Bérces János tudja, hogy egy héja bizalmát nem könnyű elnyerni. A legjobb módszer az, hogy a fészekre hívjuk a madarat, mert a természetben a hímmadárnak az a dolga, hogy a fészek anyagot hozzon a tojóval. Pik, pik. Itt találunk ágat. Pik. Ezzel közösen megpróbáljuk a fészket rakosgatni. Ez arra motiválja a madarat, hogy hozzon ágakat, építsen ő is, mutassa a tojónak, hogy ő mennyire jó apuka, mennyire jó fészeképítő. Fészek hordásba a hímek mindig aktívabbak, több ágat hoznak, mint a tojók. A tojónak a fő attrakciója az, hogy a hím által hozott ágakat beépíti a fészekbe. Ilyenkor persze nagyon bőszen pakol, átpakolja az egészet, szétdobálja az ágakat. Nem tetszik neki az, amit én csinálok. Ilyenkor mindig ide repül, és azt mutatja nekem, hogy viszi a fészekre az ágakat. Az imprint solymászmadarat már kisfióka korában úgy nevelik, hogy az embert tekintse fajtársának. Ezek a madarak saját fajtársaikkal a későbbiekben sem állnak párba. Csak ember általi mesterséges megtermékenyítéssel szaporíthatóak. Ez harmonikus lelki kapcsolatot feltételez közöttük. Az öklöményekkor lehet érezni, hogy leadta a spermát. Ilyenkor a tojó hangját utánozom mindig. Ez kb. 60 mikroliter. Jó, a hímsölyöt most megpróbáljuk lefejni. Ez nem imprint madár, ő nem adja le magától a spermát, így kénytelen vagyok a madarat lefogva, kimasszírozva belőle a hímivar sejteket. Ez le kell fogni a madarat. Elő kell masszírozni a párzó szemölcsét, ami olyan lesz, mint egy kis vulkán. És utána, amikor így kijön, akkor ott van a sperma. Fölveszem a pipettával, majd szépen engedjük, hogy visszahúzódjon a klókája, és ennyi volt az egész műtét.
sperma benne van a kapillárisban, illetve a pipettának a csőrébe, és a madár ilyenkor visszamegy a helyére. Engedd el hirtelen. Jó. Ugyanebben a csipogó hanggal kommunikál a tojásban lévő fiókával, tehát amikor a fióka a csőrével a tojásba a bőrhártyát átszakítja, és a csőrét beledugja a légkamrába, és elkezd tüdővel lélegezni, onnantól kezdve hangot ad. A tojómadár ezzel a csipogással, válaszolva a fióka csipogására, motiválja a fiókát a kelésre. Tehát azok a fiókák, amelyik a tojó által csipogva motiváltak, sokkal egészségesebben, sokkal gyorsabban kibújnak a tojásból, mint például azok a fiókák, amiket keltetőbe csak a géphangot hallják. Egy 45 grammos sólyomtojás egy hónap alatt tömege 16%-át veszíti el. Ha nem csökkenne a súlya, száraz inkubátorba kerül. 2 óránként forgatást és hetente többszöri mérést igényel a törékeny egyensúly fenntartása. 1 hónap elteltével a csöpség kiüti a tojáshéjat a légzsák alján, és odabenn csipogni kezd. Bő 2 nap kell, hogy a testen kívüli véredényekből a testbe kerülhessen minden csepp vér, és a szigzacskó felszívódjon. Mikor a fióka fűrészszerű csőrével a héjat körbevágja, megtörténik a csoda. Három órával a kelés után megkapja az első falat ledarált fürjhúst. A harmadik naptól már csontos hússal szükséges táplálni őket. Tíznaposan már kikelési súlyuk 4-szeresét nyomják. A fiókák 1,5 hónap alatt kifejlődnek, már szinte röpképesek. Mindezt a természetben a tojó ösztönei, tapasztalata és a pár együttműködése szabályozza. A múlt század közepén az északi félteke vándor-sólyom állományának zöme eltűnt. A vetőmagokról a DDT nevű növényvédőszer bekerült a magevő madarakba, majd a velük táplálkozó vándorsolymokba. A tojások héja annyira vékony maradt, hogy azok egyszerűen összetörtek a kotlómadarak alatt.
Erre a sötét időszakra egy vándorsolyomnak szentelt kopjafa emlékeztet. A Dráva-menti Mattyi kopjafák a hazánkból kihalt madárfajoknak állítanak emléket. Több mint 3 évtized után Magyarországon is megtelepedett az első költőpár. Az állományok elkezdtek helyreállni. A faj magyarországi állománya stabil, és a Duna-Zúg hegyvidék számít az egyik hazai magterületnek. A védelmi tudományos munka fő feladatait az állomány alakulásának folyamatos nyomon követése, műfészkek kialakítása, az önkéntes fészekőrzés, valamint a védelemhez kapcsolódó kutatások jelentik. A hím nászajándékkal kedveskedik a tojónak. A kiválasztott sziklaperemen rendszeresen párzanak. A költés sikeres. A 3 kis tojófióka szépen cseperedik. Az anyai gondoskodás szép példája, ahogy csőrből csőrbe adja át a legjobb falatokat a tojó. Kora nyár van. A pilisi vándorsolymok szépen cseperednek. Elérkezett az idő, hogy a kutatók meggyűrűzzék őket. Az időzítés létkérdés. A kicsiknek már elég erősnek kell lenniük, hogy kibírják a pár órát, mire a szülők visszatérnek. De még nem eléggé fejlettek ahhoz, hogy ijedtükben leugorjanak a sziklaperemről, és elnyelje őket a mélység, hiszen még röpképtelenek. A fiókák meggyűrűzése komoly alpinista tudást és profizmust kíván. A fajvédelmi felelős Prommer Mátyás vezeti a nyaktörő akciót. Ugye ez a faj erdők, hegyvidékek, sziklafalak madara, ezért is találjuk meg ilyen helyen, de egyre több alkalommal találjuk fészkelve nagy feszültségű oszlopokon. Rágócső! Sziasztok! Ez egy nagyon jó üreg. Menni fog? Ezeket nem kell kiállni. Au! Ezek körülbelül ilyen 3-4 hetes madarak, és ez már a harciaskor. Lehet látni, hogy mennyire tele van a begye. Ez a 3 fióka egyedi kóddal ellátott piros gyűrűt is kap a szokásos gyűrű mellé. A színes gyűrűk lehetővé teszik, hogy nagyobb távolságról, illetve fészekhez kitett wattkamerákkal is beazonosíthatóak legyenek, miután ivaréretté válnak, és maguk is fészkelni kezdenek valahol. Ez a faj, ez azért annyira érdekes nekünk, mert a DDT nevű növényvédőszer miatt a faj állományának a 90%-a az gyakorlatilag eltűnt az északi féltekéről. És Magyarországról is kipusztult. 64-ben költött utoljára sikeresen, aztán utána eltűnt a faj 33 évre, és 1997-ben jött vissza az első fészkelőpár ismét, miután eltelt vagy 30 év a növényvédőszer betiltása után. És mi ezt a folyamatot követjük nyomon. A kutatók a lehető legkisebb zavarásra törekszenek. Feljegyzik a látottakat, mintákat gyűjtenek a táplálék állatok maradványaiból, majd visszahelyezik a fiókákat.
Kisvártatva már hallani, hogy a szülők visszatérnek és etetnek. Helyreáll a nyugalom. Nem minden fészekaljmentes a sorsfordító pillanatoktól. Előfordul, hogy a természetben élő párok fiókáit kilopják a fészekből. Éppen egy héjafészek kifosztását akadályozza meg a Nemzeti Nyomozóiroda akciócsoportja. A solymász etikát és törvényességet semmibe vevő gyanúsítottak kézre kerültek. A héjafiókákat pedig rögvest visszakapják szüleik. Nyár derekán már röpképesek a fiókák a tiszaparti Zentán is. Európa egyik legnagyobb sólyom tenyészetének tulajdonosa, Buza Tibor elérkezettnek látja az időt, hogy fiatal madarainak megadja a mozgás szabadságát. Körülbelül 8 hetes korukban a madarakat kirakjuk a tenyészvolérekből a vadröpítő volérbe, ahol megtanulnak majd repülni. A tollaik már körülbelül beszáradtak, önállóak, egyről tudnak enni, lassan majd vadászni is tudnilik. Ezek a madarak még egy hónapig kirepülés után függnek a szüleitől, mi tápláljuk őket, naponta ellátjuk táppal, aztán ahogy erősödnek, majd úgy lassan megtanulnak vadászni is. Egy nagyon fontos mozzanat ennek a kihelyezésnek, hogy már az ilyen jó erőben lévő madarakat ne rakjuk be ezzel a dróttal borított volérba, hanem tollait eláztatva megnehezítsük az első repülését, mert majdnem biztos, hogy neki fog ütközni a drótnak. Jó mérges. Így vizesen nem tud nagy sebességre zertenni, csak lassan. Egyszer-kétszer nekiütődik majd a volérnak, utána megtanulják ezt a kerítést, és kerülik, egyáltalán nem fognak hozzáérni, megőrizve a testi épségüket, valamint a tollai épségét. Ez a röpde 90 méterszer, 41,5 méterszer 15 magas a közepén, épp elegendő arra, hogy néhány hónapi itt tartózkodás, vadröpülés után a madár kifejlődjön és megtanuljon vadászni, használja a szelet, manőverezni, és fölkészül majd a hivatására, hogy vadászmadár legyen belőle. A kerecsensólyom egy nagyon hálás vadászmadár, de területfüggő. Egy fedett területen nem igen tudunk kerecsennel vadászni, mert nem pontosan áll be a fejünk fölé, kilánk szélesebben, vagyis nem az ő vadászati stílusa. Ez már anatómiailag se nem engedi meg pontosan neki ezt a vadászati módot, mert nagyobb a tolla, lazábbak a tollai, nagyobb a közegellenlása zuhanáskor. Ezért a kerecsensólyom inkább kézről való röpítésre alkalmas. Európában a kerecsensólyom nem egy közkedvelt vadászmadár, anatómiai felépítése miatt, a stílusa miatt. Egyesek mondják, hogy a vérmérséklete miatt, sem pedig ez téves, ez nem így van. Egy jól kiképzett kerecsen bármit meg tud csinálni. Mongóliába éppen reggeliztünk, és felemelem a fejem, fölöttem ül a kerecsensólyom. Néhány kilométerrel odébb, egy másik sziklán ott ült egy kerecsen, a fogolycsapat alatta is előttem támadta a foglyokat. Az nagyon gyakori madár volt, mint ma mondjuk a vörösvércsen, mondjam úgy. Közel-keleten szívesen vadásznak kerecsennel, arab országokban, Dubaj, Bahrein, Katár, Szaúd-Arábia, mivel ez egy hagyományos vadászati módjuk, a terület adott, sík terület, teljesen fedetlen, puszta, sivatag, nagyon kevés növényzettel, ahol a kerecsen alkalmas. A Pannonhalmi főapátság szomszédságában Krekács Zoltán lovas solymász előkészíti solymait. Lemérjük a madárkát, tudjuk, hogy mennyi a súlya.
A mérés igazából a solymásznak egy információ. Nem ettől teszi lehetővé a repítés tárgyát, hogy igen vagy nem. Ennek a kis Himalanner sólyomnak ez egy igen jó kondíció. Éhségérzetük a reptetés alapja. Ez befolyásolja a motiváltságukat. Majd fogjátok látni, hogy erre fogom a solymot hívni. Ez egy régi csalogató, hívó, régi magyar nevén szatuna. A solymász felszerelések mit sem változtak az évszázadok folyamán. Nagy részüket a mai napig kézzel készítik. A tarisznyánál, solymászkesztyűnél, sapkánál, vagy akár a madarak rövidtávú szállítására használt sólyom-targoncánál máig nem találtak ki jobbat. Az egyetlen újdonság a vadászatkor a madarakra rögzített jeladó. De solymászat eltérően minden állatok való foglalkozásától sokkal összetettebb. Ugye napi tréningen, a takarmányozáson, és a legfontosabb a rendszerességen alapuló folytonosság. Ezzel lehet fenntartani a megfelelő készségét a ragadozó madárnak az emberrel való munkája terén. Én alapvetően jobbkezes vagyok, és általában a jobbkezes solymászok balkézzel solymásznak, mert hogy a jobb kezük ügyesebb, és így jobb kézzel a le- és felszerszámozást jobban meg tudják csinálni, végrehajtani. Én azért fordítottam meg a dolgot, mivel a lovas solymászatban, ha hiteles is szeretnék lenni, keleten is jobbkézről solymásznak, és megvolt ennek a rendszere akár a huszárságban is. A kardnak, egyéb dolgoknak is bal oldalon van a helye, és a sólyomnak, illetve a solymászkesztyűnek a jobb kézen van a helye, hiszen ha a bal oldalról szárunk fel a lóra, akkor ezt így tudjuk leghatékonyabban, legegyszerűbben megoldani. Hát megvolt ennek a rendszere. Udvaros. Te büdös. Büdös kezem. Pici kutya voltál. Pici kutya volt. Az, hogy egy sólyom ne féljen a kutyától, illetve a kutya ne támadja meg a sólymot, ez az elején állandó felügyeletet igényel, és nyilván az elején nem bízhatunk meg benne teljes mértékben, de egy kis kölyök kutyánál következetes tanítással nagyon hamar megtaníthatjuk, hogy a kutya tiszteletben tartsa a mi solymászmadarunkat, vadásztársunkat, és ez neki éppen elég ahhoz, hogy tudja, hogy őt nem szabad bántani. Látható, hogy a kutyák óvatosan közelítek meg a solymot. Egyrészt van olyan kutya, aminek már volt tapasztalata azzal, hogy egy sólyom miatt tud csípni, vagy egy héja miatt tud markolni az orrukba. Ettől függetlenül ugye a kutyának a vadász ösztöne és a sólyomnak a menekülő ösztöne mindenképp ellentmondásos a kettő kapcsolatával szembe. Mégis ugye ezt a kapcsolatot azáltal ki lehet megfelelően alakítani, hogy mind a két állat tiszteli egymást. Később egy kiváló sólyom, egy kiváló solymász kutya nagyon harmonikusan tud egymással együttműködésben dolgozni. Vannak solymok, akik kimondottan vadászat során már a kutyának a pozícióját figyelik, és a keresőkutya fölött körözve, a keresőkutya beállt pozíciója lévén látva ezt a sólyom, már számít arra, hogy ott zsákmány van. Tehát ezt nagyon hamar kitanulják.
Innentől kezdve ez a kettőjük kapcsolata az nagyon harmonikus tud lenni, és közeli. A Fertőhansági Nemzeti Parkban egyedülálló átfedésben van a természetvédelem és a sólyommal, héjával történő hagyományos vadászat. Váci Miklós, természetvédelmi őrszolgálat vezető, dolmányos varjúgyérítést végez a Nemzeti Park védett területén fészkelő madárfajok védelme érdekében. Dolmányos varjú, a róka meg a vaddisznó olyan fajok, amelyeknek igazából nincs természetes ellensége, vagy csak kis létszámba, és ezek azok az egyébként vadászható fajok, amelyek szinte mindenhol előfordulnak, mindenhol megtalálják az életfeltételeiket, még lakott területeken is, és mindegyik mindenevő, és különösen itt nálunk a földön fészkelő madarak tojásait, vagy a védett gyepeken a védett növényeket pusztíthatják el, vagy teszik tönkre az élőhelyet. Az utóbbit főleg a vaddisznó a túrásával. A varjú, a dolmányos varjú pedig érdekes módon itt a Fertőtóban a tömegbe telel. 1500 madarat is számoltunk, ami be a nádasba húz esténként, kisebb csapatokba, és ott éjszakáznak. Most napközben ezen a környéken szedegetik a zsákmányukat. Nyilvánvaló, hogy nem célunk ezeknek a fajoknak se a kiírtása, mert az fölösleges lenne, ők is a természet részei, csak természetes ellenségük híján nekünk kell gondoskodni arról, hogy egy kicsit távol tartsuk a védett értékektől. Ezt lehet különben riasztással is, például a varjakat nagyon jól lehet riasztani is sólyommal, menekülnek előle, már messziről. A vaddisznót meg lehet próbálni kerítéssel is kizárni, de azért mindenhova nem lehet kerítést húzni, úgyhogy néhány egyedet el kell ejteni ahhoz, hogy ne szaporodjanak túl. A kis létszámból adódóan az emberek jelentős része elsőre nem ismeri fel, hogy természetvédelmi őrrel van dolga. Néha postásnak, navosnak, egyéb hatósági személynek néznek. Még talán a legjobban szeretem a parkőrt, ami talán a Maci Laci című rajzfilmből ered, és tulajdonképpen ez nagyjából fedi is a valóságot, kivéve, hogy összekevernek a városi parkokban Poldi bácsival, aki ugye a szemetet szedte a gyepről. Ha közvetlen őrkerületemre gondolok, akkor a legörvendetesebb a nyári lúdnak a több évtized utáni jelentős felszaporodása, olyannyira, hogy mára már nem is védett, hanem vadászható fajjá nyilvánították. Ez talán furcsa így hallani, de a munkánk igazi eredménye tényleg az, hogy egy faj már nem lesz veszélyeztetett, és megél úgy a természetben, hogy mi segítségünk nélkül is megtalálja az életfeltételeit. Vagy a parlagisasnak a megjelenése, ami kamasz koromban, amikor én még csak ábrándoztam ennek a fajnak a megpillantásától, néhány pár volt az országban, most pedig már Nyugat-Magyarországot is benépesítette. Én azt gondolom egyébként, hogyha egy jó bizalmi kapcsolat van az ember és ló között, onnantól kezdve nem túl nagy nehézség bármilyen dolgot megszoktatni vele, ami akár egy hatalmasat durranó lőfegyver, vagy akár egy kézen szárnyát csapkodó sólyom. Ilyen számomra a lovas sólymászatnak a lényegisége a harmónián alapul, nem pedig én kifele szeretnék valamit mutatni, mert a bemutatóimban én általában mindig befelé fordulok, és ha ez az egész valós tud lenni, akkor kifelé ennek az üzenete is átmegy. Ezek a teljes harmónia pillanatai. Ember, ló, kutya és sólyom képességei összeadódnak. Mind résztvevői a sólyommal történő vadászat legnemesebbjének, a lovas sólymászat művészetének.
Sárospatak történelmi környezeténél nem is találhatnánk méltóbbat egy határokon átívelő szakmai találkozóhoz. Ritka ünnepnap ez a solymászok számára, jó alkalom a tapasztalatcserére, egymás megismerésére, melyet közös társas vadászattal ünnepelnek meg. A solymászati kultúra művelése közben utat találhatunk egy évszázadok során kialakított természetközeli, ősi tudáshoz. Ember és madár összhangjának megértéséhez. Napjainkban az emberi népesség növekedése óriási terhet ró bolygónkra. Az emberiség által a végletekig felgyorsított éghajlatváltozás, a természetes élőhelyek elvesztése, a mérhetetlen mennyiségben a környezetbe juttatott vegyi anyagok miatt fajok sokasága tűnik el mindörökre. Mindezen negatív tényezők pedig a tápláléklánc csúcsán lévő ragadozókat érintik leginkább. Solymászok, tenyésztők, természetvédők, kutatók és hagyományőrzők a maguk eszközeivel mind próbálnak hozzájárulni egy csodálatos madarak megismeréséhez és megőrzéséhez. A kutatás, megértés és szemléletformálás a kulcsa a ragadozó madarak fennmaradásának és a hozzájuk kapcsolódó vadászati hagyomány életben tartásának. Nélkülözhetetlen közvetítői azok, akik az életüket tették fel erre. Ők a sólyom emberek.